Dárdai Pál labdarúgó edző és korábbi játékos érkezett csapatával szombaton Bátaszékre, ahol felavatták az újonnan elkészült focipályát a Bátaszék All-Stars csapata ellen. Ugye, amikor ilyen mérkőzésekre eljárunk, itt a főleg az a lényeg, hogy az emberek jól érezzék magukat, a játékosok, meg általában ez egy ünnepnap, ugye ma ugye megnyitják az új füves pályát, tehát ilyen szempontból szívesen jöttünk. A lényeg az, hogy ilyen melegben mindenki éje túl a mérkőzést, és utána eszünk, iszünk, meg beszélgetünk egy nagyot. Úgyhogy, de hogy nézem, kellemes a közeg, úgyhogy jó helyre jöttünk. Dárdai Pál családja a szomszédvári Véménről származik. A Baranya vármegyei csapat még a Dárdai tím mérkőzése előtt küzdött meg a Bátaszék Tolna vármegyei első osztályú gárdájával. Bátaszéken voltam gyerekként többször is, mert a unokatestvéremnek a unokatestvére itt nőtt föl, és voltunk egyszer-egyszer hétvégén lent. Városi gyerekek lejöttünk egy kicsit ide. Jól éreztük mindig magunkat, rendes emberek vannak, de itt egész Tolna, Baranya megyében, itt folyamatosan akárhol megyünk, szeretnek minket, jó emberek vannak, azért megyünk, azért érezzük mi is jól magunkat, és szerintem ez így se lesz másképp. A focipálya egy hosszú fejlesztési folyamat újabb állomása. Néhány évvel ezelőtt egy műfűves pályát tudtunk átadni, és ezzel tudtuk a sportolás és a labdarúgás feltételeit javítani, és a sportvezetők álma volt annak idején, hogy a centerpálya is meg tudjon újulni. Ez néhány évvel ezelőtt kezdődött el ennek a beruházásnak az előkészítése. Az MLS támogatta ezt az elképzelést, és biztosította hozzá azt, hogy 100%-os úgynevezett TAU támogatásból ez meg is tudjon valósulni. Nagy Ákos, a Bátaszéki Sport Egyesület elnöke úgy fogalmazott, az új pálya a szorgalom és az elhivatottság diadala. Azért itt együtt kellett állni a csillagoknak több tekintetben ahhoz, hogy ez a pálya átadás, illetve egyáltalán maga a kivitelezés realizálódni tudjon. Úgyhogy én nagyon örülök, hogy egy ilyen konszenzus és egy társadalmi összefogásnak lehetünk a tanúi, hiszen rengeteg vállalkozó, nagyon sok szakember dolgozott azon, hogy ez a pálya átadásra kerüljön. Bánki Erik bátaszéki gyerekként még a 70-es években focizott a helyi csapatban. Hála Istennek ma már, amikor sokkal nehezebb a gyerekeket lehozni a sportpályára, mert számos más kihívás, főleg a számítógépes játékok azok, amik konkurálnak a sportokkal, hogy ma is Bátaszéken több mint 100 gyerek van, aki igazolt játékosként rendszeresen edz, nem csak helyiek, nagyjából a felük, aki helyi, hanem a 7-8 faluból a környékről járnak idebe, így alakulhat ki itt egy csodálatos sportélet, és nagyon remélem, hogy ez sokáig fenn is fog maradni. A dárdai tím 6-3 arányban nyerte meg a gála meccset. A csapatban Dárdai Pál mellett pályára léptek még olyan neves játékosok is, mint például Lőv Zsolt, Juhász Roland vagy Citkovics Péter.